Az történt, én tök őszintén elmondom, hogy nekem sokkal több kell egy férfitól, mint amit ő adni tudott ebben a kapcsolatban. De érzelmileg? A mai napig együtt lennénk, és akkor most is üzenném azoknak a kedves kommentelőknek, akik azt gondolják, hogy a csúti dobott ki, hát el kell, hogy szomorítsam őket, mert fordítva volt. Én elsüllyednék szégyenembe, hogyha egy ilyen kisdedi játékba belemennék, és a sajtóba elkezdenék sírni, hogy elvették a játékomat, adjátok vissza! Ha ez így lenne, amit a Misenger Péter állít rólam, hogy én egy ilyen ember vagyok, akkor az elmúlt 18 év, amit ebben a szakmában eltöltöttem, akkor az mind semmisé kéne, hogy váljon. Üdvözlöm a Blik nézőit és olvasóit, itt vagyunk a Vadonatúj stúdiónkban, és az első Sztárok a Pálcban adásunk vendége Szorcsik Viki! Juhu! Szoktam tapsolni egyébként. Vikikém, én meg téged tapsolok meg. Köszi egyébként. Le a kalappal a stúdióért, és le a kalappal ezért a poénért, hogy Sztárok a Pálcban, mert szerintem teljesen ötletes. Igen, és nagyon aktuális is, ugyanis azért is te vagy a vendégünk, és köszi, hogy elfogadtad a meghívást. Pálcban lennék! Valószínű, hogy Pálcban is vagy, és hogy öntsünk tiszta vizet a pohárba, Viki, mert mostanában nagyon-nagyon sok minden történik körülötted. Így ugye van. Szerepelsz a Farmban, ez egy jelenleg is futó reality műsor. És hát a legaktuálisabb most a Misinger Péterrel való konfliktusod, amiről elég sokat olvastam, és Péter fel is szólított téged a Facebookon egy posztban, hogy hát nyilvános bocsánatkérésedre vár, úgyhogy megadnám a lehetőséget erre a bocsánatkérésre. Az nem fog előfordulni. Azért nem fog előfordulni, mert én nem bántottam meg ezt az embert soha, és én azokat, amiket ő elindított a sajtóban ellenem, ez mindegy, azt gondolom, hogy ez mindegy ilyen előre eltervezett lejárató kampány, aminek én a részese vagyok. Fogalmam sincs, hogy a Misinger Péter miért érzi úgy 4 hónap után, hogy én megsértettem a becsületét, hiszen ha akkor úgy érezte, hogy én belegázoltam a lelki világába, akkor igazából nem nagyon értem, hogy miért várt erre 5 hónapot, vagy 4 hónapot. Hát valószínű, hogy nézte ugye a műsort, és gondolom, hogy feltépődtek benne ezek a sebek, vagy nem tudom, hogy te értem. Utólag így a műsor alapján, hogy látod a ti viszonyatokat, hogy ki miben hibázott? Figyelj, én nem láttam sajnos minden adást, mert dolgom volt, és nem volt lehetőségem megnézni, viszont azért van itt 1-2 dolog, amit le kell tisztázni. Én nem tudok egy olyan embertől bocsánatot kérni, aki agresszíven viselkedett velem. Ő azt mondja, hogy én bullyingoltam őt. Én azt gondolom, hogy ő bullyingol engem, és el is fogom mondani, hogy miért. Mert itt van egy nagyon-nagyon fontos dolog, amit sajnos a kedves nézők, és az a több ezer kommentelő sajnos nem tud. Tehát itt történt egy olyan dolog, ami ezt a bizonyos vitát elindította. Ezt sajnos nem látjuk a televízióban, mert akkor, tehát úgy nézett ki a történet, elkezdem az elejéről, hogy amikor volt ez a kecskés sztori, igen. Akkor ugye szerte szétmentek a kecskék, mindenki jobbra-balra, valaki egyet megfogott, valaki föladta, nem találtuk őket, és akkor én elmentem, elindultam fölfelé a hegyen, és amikor a hegyről megláttam lent, hogy ott van az összes kecske legalul, akkor mondom, úristen, de nem volt ott ember velük, és elkezdtem így sprintbe lefelé rohanni, de ugye velem nem volt egyetlen egy kamera se, sehol. Sehol, mert hogy volt máshol egy balhé, és éppen azt rögzítették hangban is, meg képben is. És akkor én lefutottam a hegyről, és amikor leértem, abban a pillanatban jött ki a Peti az erdőből, mert pont akkor élt ő is oda. És akkor elkezdett velem üvölteni fejhangon, nem mondom azokat a szavakat, amiket mondott, elkezdett velem fejhangon üvölteni, hogy mit keresek én itt, és miért cseszem el az ő játékát. De mondom, figyelj, miért beszélsz így velem? Hát mondom, én a csapattársad vagyok. Én azért jöttem ide, hogy segítsek neked, és üvöltött velem fejhangon. Tehát az egész történet onnan indult ki, ez volt az eleje a veszekedésünknek. Sajnos ez se képben, se hangban nincs meg, és azt nem értem, hogy a Misinger Péter miért kezdi el sajnáltatni magát a médiában, és miért kezd el egy olyan dolgot közvetíteni, aminek volt egy eleje, és miért csipi le az elejét róla. Ugye nem gondoljuk azt, hogy én arra, hogy valaki azt mondja nekem,
nekem, hogy mit mondott nekem pontosan? Ja, hogy mosd ki a füledet, erre én valakinek el fogom kezdeni szidni az anyukáját. Hát azért ne nézzünk már ennyire tehát egymást se hülyének, meg engem se gondoljanak ennyire egyszerű embernek, vagy egyszerű léleknek, hogy ezért én fölhúzom magam is, nekivágok valakinek egy botot. By the way, az ember 150 méterre állt előttem, tehát ez csak a dühöm volt, hogy én oda levágtam ezt a botot. És rettenetesen sajnálom, hogy a Péter nem ennyire egyenes ember, és hogy nem mondja el, hogy ennek a történetnek ez az eleje, hogy ő elkezdett velem üvölteni, és én háttaláltam a majdan érkező kameráknak, én nem tudtam, hogy mikor jönnek, és én kérdeztem tőle, hogy miért beszélsz így velem? A csapattársad vagyok. Miért kell így beszélni, és miért üvöltesz? Tehát akkor belül egy olyan agresszió jött ki, ami nem feltétlenül nekem szólt. Uh-huh. Tehát egy nagyon fontos dolog, hogy mindenki itt már ki volt akkor készülve, mindenki ideges volt. És a Peti szerintem örült annak, hogy ő végre egybe terelte a kecskéket, és én rosszkor, rossz időbe érkeztem oda. Csak nekem nagyon-nagyon fáj az, hogy ő elkezdi magát sajnáltatni a sajtóban, és mindenféle fűtfát, bogarat, olyan dolgokat mond rám, ami nem igaz, meggyanúsít, hogy én hazudok, elmondom, hogy soha életemben senkinek nem hazudtam. Tehát ez az egyetlen egy, a pontosság, és az, hogy soha senkinek nem hazudtam, a két fő erényem, és jön ez az ember, és telepakolja a magyar sajtót azzal, hogy én hazudtam. De miért hazudtam? Aki hazudott, az ő, hiszen letagadja, vagy meg nem történté akarja tenni ezt a dolgot, aminek volt egy eleje, és amiből kiindult ez a konfliktus. Nagyon csúnya dolognak tartom azt, hogy kijön a játékból, 4 hónap, by the way, eltelik 4 hónap, utána kitalálja, hogy én megsértettem a becsületét, mert akkor nem. Azóta nem. Egyébként ti nem beszéltetek személyesen? De miről? Dehogy nem. De várj, mindjárt folytatom, mert nagyon fontos dolgok maradtak ki itt abból, hogy ellenem elindult egy lejárató kampány, és én még csak megvédeni sem tudtam magam. Egyrészt azért, mert nem tartózkodtam itt akkor, én nem akarok köpködni senkit, tehát ez nem az én világom, nem az én stílusom, hogy a sajtóban köpködjek, mert ha tetszik, ha nem, hogyha ő most azt kéri ki magának, hogy én azt mondtam, hogy én félek attól, hogy a hátamba állít valaki egy vasvilát, én miért nem mondhattam volna ezt? Én a mai napig félek az agresszív emberektől. És akkor, amikor ő ott fogadott engem a kecskékkel, tehát azt akartam még az előbb elmondani, hogy az fontos tudni, hogy bármelyikünk lehetett volna, bármelyikünk megkapta volna ugyanígy a támadást. Tehát én hiszem azt, hogy ez nem nekem szólt, hanem ő akkor egy olyan feszült állapotban volt, és annyira ideges volt, hogy teljesen mindegy, ha fiú, ha lány, ha fruzsi, ha zsuzsi, ha én, mindannyiunkat ugyanígy lekiabált volna. És utána volt az, hogy ő már akkor 150 méterre állt, mire visszaértek a kamerák, ő látta, hogy mikor érkeznek a kamerák, és visszavett a volyumból. Én nem láttam. Én nekem tök mindegy, hogy ez az adásba lekerült, de ez akkor is így történt. Szóról szóra ennek volt egy eleje, és ő ezt nem mondta el a sajtóban sehol, hanem hagyta azt, hogy engem pocskondiázzanak, hogy mindenféle szemétládának, mindenféle aljasnak, meg nem tudom milyen embernek elhordjanak. Miért is? De hát miért hordanak el engem? De ezt miért? Az emberek nem tudják az igazságot, és akkor engem megvádol ez az ember azzal, hogy én hazudtam. Hát mikor hazudtam? Miben hazudtam? Ő már egyszer kirakatta magát egy játékból, hogyha jól tudom, szerepelt az Exatlonba, és ott is összetűzései voltak a csapattársaival. És én azt gondolom, hogy ha már valakit egyszer így kitesznek egy játékból, most megtörténik az, hogy párbaj útján én kiejtem, nem értem, hogy miért nem lehet azt elfogadni, hogy valakit férfi létére egy nő meg tud verni. Azért miért kell utána, már úgy értem idézőjelbe, egy párbajban meg tud verni. Én azt gondolom, hogyha valakiben van annyi tartás és elegancia és férfiasság, akkor soha az életben nem jut eszébe az, hogy a médiába kapjon ezáltal 15 perc hírnevet, hogy tudja, hogy én már amúgy is gyűlölködésnek estem áldozatául, akkor most meglavagolja ő is ezt a flót, és akkor gyorsan csináljunk és rúgjunk bele Szorcsik Viktóriába még kettőt, mert még nem eleget kap esetleg a gyűlölködésből, akkor most, pont most, pont akkor, amikor az édesanyukám egyébként agyvérzést kapott, és bent feküdt egy budapesti kórházba, és konkrétan az életéért küzdöttek, ez mind akkor már megjelent a sajtóban, és a Misinger Péter még egy fekvő emberbe, aki már amúgy is teljesen rottyom van, ő még bele tudott rúgni kettőt, és még felületet adott annak a különböző portálokon, hogy én nyilvánosan kérjek tőle bocsánatot, és kommentek ezrei jöttek, és mindenki ővele értett egyet. Kérdezem, miért? Miért is?
azért, mert nem tudták pontosan ennek a sztorinak az elejét. És az utolsó, az utolsó adásnak a felvételén egymás mellett álltunk a Petivel, aki a következőt csinálta, odafordult hozzám. Én nem haragszom rád, béküljünk ki! Mondom, én se haragszom rád, béküljünk ki, és kezet adtam neki. És ezeket az ember elfelejti, és van még képen 4 hónap után meghurcolni engem a sajtóban, hogy én kérjek tőle bocsánatot. Miért kérjek tőle bocsánatot? Azért, mert benne voltam egy realitybe, és játszottam. Nekem ilyen eszközeim voltak. Vagy a Misinger Péternek van fogalma arról, hogy mekkora kár tud ezzel okozni? Hát most itt egy pillanatra, mert a Misinger Pétertől idéznék. Nem célom Vikinek kárt okozni, mert mint mondtam, ja, ő is hibázhat. Ha ezt megteszi, nem indítok rágalmazási pert, és nem fogom feljelenteni. Ellenkező esetben viszont a jogi lépés az egyetlen eszközöm, hogy ki legyen mondva, ez nem fér bele a társadalmi normákba. Ez már Misinger Péter. Aha. Te ezt komolyan gondolod, hogy ez egy normális dolog? Most őszintén így kívülállunk. Hát figyelj, azért is akartam, hogy elgyere és tisztelj ezt az egészet, hogy megadjuk neked is a lehetőséget arra, hogy elmond, hiszen Péter itt kijelentette, hogy beperel téged, és jogi útra tereli a ti vitátokat. Nosza. Hogy te mit gondolsz erről? Azt gondolom arról, hogyha én férfi lennék, akkor én elsüllyednék szégyenembe, hogyha egy ilyen kisdedi játékba belemennék, és a sajtóba elkezdenék sírni, hogy elvették a játékomat, adjátok vissza. Tehát, hogy én elsüllyednék a helyébe szégyenembe. És engem de nagyon-nagyon sok... De mi a célja Péternek ezzel? Nagyon, nem tudom, szerintem 15 perc hírnév, mert ugye az Exatlonból kipottyant. Innen kipottyant. Nem tudom, hogy ő neki azt kellene egyébként tudomásul venni, és most nem gúnyolódok, és bocsánat a stílusomért, de... Tehát azt kellene végig gondolnia, hogy ezek után, tehát hogyha ő egy ilyen procedúrába belemegy, neki számolnia kell azzal, hogy nekem milyen ügyvédi hátterem van, fogalma nincs róla egyébként. De beleállsz? Tehát, hogyha ő jogi útra viszi, beleállsz? Hát csak nem képzeld, hogy nem véd. Én az az ember vagyok, aki a világ végéig el fog menni, hogy bebizonyítom, hogy igazam van, mert ez az ember hazudik. Nem én hazudtam, hanem ő hazudik. Vagy inkább úgy mondom, hogy eltitkolja azt, ahonnan valójában kiindult ez a történés. Ha ez így lenne, amit a Misinger Péter állít rólam, hogy én egy ilyen ember vagyok, akkor az elmúlt 18 év, amit ebben a szakmában eltöltöttem, akkor az mind semmisé kéne, hogy váljon, mert én velem senki nem dolgozott volna, hogyha én egy ilyen ember lennék, ami ennek a Misinger Péter beállít. És én állok mindenféle bírósági pernek az elébe, mert be fogom bizonyítani, hogy ennek az embernek, én akár pszichológiai teszt, akár mibe belemegyek, de nekem ne próbáljon meg lejáratni egy ilyen ember a sajtóban, aki az én hátamon akar felmászni, és úgy akar ismerettséget szerezni, mert én semmi másra nem tudok gondolni. Én nagyon köszönöm a lehetőséget, hogy meghívtatok, bár már ez már nem is most történt, hanem már próbálunk egyeztetni egy ideje, igen, időpontot. De még jó, hogy eddig vártunk, de most mindent el tudtál mondani. Most mindent is el, mert közben jött még ez a Misinger sztori is. Én nagyon sajnálom, hogyha Peti ezt így gondolja, de én soha nem fogok tőle bocsánatot kérni, mert nincsen miért. Inkább szerintem egy picit gondolja át ezt a dolgot, és nézem mélyen a lelkébe, mert ez nagyon csúnya, amit csinált ellenem, és azt gondolom, hogy nagyon-nagyon férfiatlan. Tehát nem viselkedünk így egy nővel, és én soha nem bullyingoltam őt. A bullyingolás az, amit ő csinál ellenem. Magyarországon ez a kommentelés, tehát ez valami egészen elképesztő. Mondani, hogy azt mondod, hogy te kizárod a kommenteket, és nem is foglalkozol velük. Viszont sajnos volt a közelmúltban, közé is tetted, hogy édesanyád olvasta. Először is, hogy van édesanyukád. Nagyon szépen köszönöm. 4 hetet töltött el a kórházban, nem egészen 4 hetet, pár nap híján, amikor elkezdődött ez a műsor. Ugye jöttek ezek a kommentek, anyukám a Facebookon ezeket olvasta, látta, hogy miket írnak rólam, és egyszerűen most mindenkinek, akinek van anyukája, hát az pontosan ne tudja, hogy ő a legfontosabb az életben, és nekem is ő a legfontosabb az életben, és amikor olvasta ezeket a kommenteket, már mondta apukám, hogy órák óta így ült, és mondta apukám, hogy ne foglalkozz vele, tudod jól, hogy a kislányunk nem ilyen, hadd írjanak, ezt vállalta, akkor most akkor, igen, és én is így vagyok, tehát én nem fogok puffogni azért, hogy engem ócsárolnak, ócsároljanak, az ő dolguk, de én nem nekik élek, nekem van egy saját életem, és én saját magamnak élek. És az anyukám meg annyira szívére vette, és annyira belehergelte ebbe magát, hogy sajnos igen, ott a telefonja fölött kapott agyvérzést, amikor ezeket olvasta. És igazából, amit én nem nagyon szeretnék megbocsájtani a Misinger Péternek, ezt az egészet én elfelejtem, hogyha arról van szó, de azt, hogy amikor az édesanyukám ilyen állapotban volt, és amikor én teljesen
totálisan összetörtem, mert az édesanyukám nem tudtam, hogy most túl fogja ezt élni, ezt a dolgot, vagy sem, akkor ez az ember akkor lovagolta meg, amikor én szinte sebesült vadként ott feküdtem a földön, és még belém rúgott kettőt. És csak annyit szeretnék nektek mondani, és a kedves nézőknek, hogy ez mindent elárul egy ember jelleméről. Mindenképp jobbulást édesanyjának, teljes gyógyulást kívánok, most már és jól van, kerülj van, el de... akkor a kommenteket a de... jövőben. Hát van még egy témánk, amivel kapcsolatban tiszta vizet önthetnél a pohárba, és ezt is egy remek kommentel szeretném kezdeni. Ja, ide vele! Legalább most hallhatok kommentet. Szolcsik Viki a napokban kitett egy posztot az Instagramra, azzal azt feliratta, hogy ha nincs jó a szamár is, ha nincs ló, jó a szamár is. Ez egy internetes csoportba is felkerült, és hát én nagyon szeretek kommenteket olvasgatni. Ja, Istenem, basszus, te ki vagy? Gina, 2. Ő kicsoda? Mindjárt megtudod. Ja. Már rendesen nekem kellemetlen, hogy ő drámázik, itt egy-két hónapos kavarás miatt, amikor eredetileg és gyakorlatilag is, még a forgatás után is kapcsolatban voltunk Csutival, szóval őszintén szólva, Max nekem lehetne kiakadni ezek láttán, de egyébként vicces látni, hogy mennyire érzi, hogy itt nem csak a bent élőket nem tiszteli. Uh-huh. Ez, tehát, akkor, tehát a Csutival való kapcsolatodra értelmezte. Gina egyébként Csutinak a volt barátnője. Nem az én szintem, tehát ezt nem szeretném kommentálni. Jó, tehát a kommentet nem kommentáljuk. Nem, mert nem az én szintem. Tehát, viszont hogy, a Csutival való kapcsolatodat persze. Azért kommentáld. Mondjuk az egyetlen egy dolgot tennék ehhez hozzá, hogy miért gondolja azt, hogy őról szólt ez a poszt. Hát valamiért magára vette, nincs ló, a szamár is. Hát, de épp pont, hogy nem erről, tehát neki köze nincs ez az egész dologhoz, de legalább megfuttatott, gondolom, jött oda is egy pár ocsmány kommente, legalább elért a célját, gondolom ez volt a célja. Ebből is látszik, hogy mennyire kedves személyiség. Hát nem, itt igazából az is felmerül, hogy ugye Csutinak kapcsolata volt, ezt mindenki tudta, mikor bement a műsorba. Na, most akkor szépen mindent el fog most is most mondani erről a dologról is. Igen, valójában szimpatizáltunk a Csutival. Én tudtam, mert ő mondta, hogy ő kapcsolatban van, és én nem szerettem volna semmi olyan dologba belemenni, én egy tisztességes embernek tartom magam, és kikérem magamnak, hogyha valaki azt gondolja, hogy én nyomultam a Csutira, mert ez nem igaz. Az volt a feltétele ennek az egésznek, hogyha köztünk bármi is lesz, nézzük meg, hogy majd, hogyha kijutunk, akkor lesz-e, tehát hogy hogy mivel ez egy izolált persze. környezet, lehet, hogy felerősödtek esetleg az érzelmek. Persze. Én is úgy akkor jöttem ki egy párkapcsolatból, elég rossz formában voltam úgymond lelkileg, ő sem volt a toppon, és lehet, hogy csak az érzékenységünk miatt jól esett a másiknak a közeledése. Ugye ez csak akkor derül ki, hogyha kijövünk. És én még egyszer mondom, én elmondtam, hogy én egy tisztességes embernek tartom magam, hogyha kijövünk, akkor folytathatjuk, hogyha te a barátnődet, akivel együtt vagy, aki az elmondásod szerint már nem vagytok olyan jóba, akkor légy szíves, hogyha lezártad, akkor addig semmi. És én ehhez tartottam is magam, és ez így is történt. Tehát lezárt a Csuti a kapcsolatát, és utána megpróbáltátok, akkor ezt kimondhatjuk. Ez így van. Megpróbáltátok. Ez így van. A mai napig együtt lennénk, és akkor most is üzenném azoknak a kedves kommentelőknek, akik azt gondolják, hogy a Csuti dobott ki, hát el kell, hogy szomorítsam őket, mert fordítva volt. És nem dobtam ki, hanem nagyon is szerettük egymást, és azt gondolom, hogy tök jó passzoltunk egymáshoz, és tökre illettünk volna egymáshoz. Ez egy szerelem volt? Engem nagyon felkavart, igen. Nagyon felkavart, és azt gondolom, hogy őt is. Tehát érzelmileg nagyon, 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 nagyon közel kerültünk de egymáshoz. De mi történt akkor? Az történt, én tök őszintén elmondom, hogy nekem sokkal több kell egy férfitól, mint amit ő adni tudott ebben a kapcsolatban. De érzelmileg gondolod ezt? Nem. Neki szinte saját magára sincs ideje. Tehát ő hozott egy csomagot. Ugye neki van 2 közös gyermeke, Kulcsár Edinával. Neki van egy csomó olyan dolga, tehát nem fér bele. Én azt gondolom, hogy nem fér bele egy párkapcsolat. És én nem akarok senki felett pálcát törni, de azt gondolom, hogy ez nagyon kevés majdnem minden nőnek, hogyha nem tudunk annyira belefolyni a kommunikációba, ha elmegyünk egymás mellett, ha nem töltünk több időt azzal, hogy szeressük a másikat, akkor előbb-utóbb majdnem minden kapcsolat ide fog vezetni, hogy szakítanak az emberek egymással, mert ugye már se türelem nincs, és semmi egyéb dolog nincsen, ami össze kellene, hogy tartson 2 embert, az meg ugye ott a szerelem, de hogyha ez csak úgy működik, hogy mit tudom én, hetente találkozunk 1-2 alkalommal, az szerintem az
az előbb-utóbb a varázsát ennek az egésznek el fogja füstölni, és el fogja rombolni, vagy össze fogja törni, és én ezt éreztem, és én úgy gondoltam, én azt mondtam a Csutinak, hogy én szeretnék egyet hátralépni, mert én valahol ebben egy picit csalódtam, tehát, hogy én többet szerettem volna, tehát intenzívebb kapcsolatot szerettem volna, és én már éreztem, hogy ez nem lesz így, és én egy olyan ember vagyok, hogy bármennyire is fáj ilyenkor hátralépni, de megteszem azt a lépést. Azt gondolom, hogy ezt lehetett volna tovább folytatni, de nekem ez nagyon sok lett volna. Én bevallom őszintén, sok lett volna ez a csomag. És a jövőben, ha úgy alakul mindkettőtök élete, biztos, hogy fogunk találkozni. Lehet, hogy ez még biztos, hogy egyszer? Vagy nyitott lenni? Vagy lezártad örökre? Vagy ez nem, zártam le örökre, hanem most ez, én azt gondolom, hogy most ez így van jól. És nem lehet tudni azt, hogy a későbbiekben mi fog történni, mert tényleg mondom, hogy szerintem nagyon szerettük egymást. Ez hát Viki, mondhatjuk, hogy a 2022-es éved nagyon izgalmasra, aktívra, sűrűre sikeredett. Ez így van, igen. Hogy várod a 2023-at? Tehát, hogy mik én a terveid a jövőben? Én nem voltam soha olyan, hogy most évekre bontsam le az életem. Nagyon nehéz évem volt, hogy mit várok a 23-tól. Igazából munkát, békességet és egyetlen egy fontos dolgot, egészséget, mert ahogy az erdélyek is mondják, az erdék is egyszer egy bácsi, amikor kim voltam, sokat jártam azelőtt Erdélybe, volt egy kedves bácsi, akivel beszélgettünk, és mondta, hogy csak egészség legyen, Vikikém, csak egészség legyen, és akkor minden van. És tényleg így van. Mert ha egészség van, akkor minden van. Úgyhogy, hát így várom, tehát, hogy szeretnék egy picit többet utazni, egy picit többet lenni a családommal, és sokkal több pozitív vibe-ot, mert ezek nagyon rombolják, mondom, a lelket, tehát ez nagyon nem jó. És én annyira távol tartom magam attól, hogy másokat pocskondiázzak, de ez most egy válasz volt, és ez egy lehetőség volt arra általatok, hogy válaszoljak ezekre az engem ért támadásokra, mert azért ez tényleg nem lehet válasz nélkül hagyni, mert ennek az minden éremnek két oldala van, és meg kell hallgattatni a másik félt is. Én direkt nem szóltam, én csendben vártam, hogy mi lesz, hogy lesz. Meglátjuk. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél, és megpróbáltuk ezt az egész helyzetet tisztázni, és kívánom. Csak jót és mindent kívánok neked a 2023-as köszönöm évre. Egészség legyen ez neked. Egyébként. Köszönöm én is. Boldog névnapot nekünk, köszönjük. Mert ez ma van, köszönjük ma tartjuk szépen. A Viktoriáknak, meg minden Viktoriának. A nézőknek meg nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velünk, és meghallgattatok minket. Találkozunk jövőre is, kellemes ünnepeket és boldog új évet kívánok mindenkinek. Sziasztok! Bujék!